keramikus, és egy jó pár éve én kerámiafestést viszek. Megyek is ki. Nem is tudom, nem is tudom, mit csinálni. Három kisebbet lehet. A világból hármat, az ilyen kettőt. Házikóban mi? Ennyi lesz csavarni. Egy picit van. Pálinka töltség. Mit csinál? Festem ki ezt a darabot, és az egészet átfestem, és utána csinálok rá pöttyöt. Tehát a kis pöttyöket megfested, akkor utána körbe festeni, az utána jó, tehát nem lesz olyan bonyolult. És a házikóra nem olyan mindenket van. A házikóknál fogsz egy alapszínt, és lefested vagy. Azt is megmutatom, hogy csinálsz esetleg ilyen kis házat. A kis spórokat vissza. Házikónak az oldalát és az alját is fessétek le, légy szíves. Ott négy rajta. Nem világosan néztük. Itt lehet az alaprészek, ez azzal kezd. Ez pont nem az a házikó, mert az adottak, de azért megmutatom például, hogy Nagyon gyorsan száll. igen. Itt volt egy kész gyertyaknak. Visszaraktam, elhoztam, aztán elszégyeltem magam, hogy elloptam. Beleraktam abba a dobozba. Úgyis tartasz. Ne legyen fényes. És akkor el is Nyugodtan, csak munkálni. kis foltos lesz. Ez még nem száraz, de hogy ilyeneket csinálunk vele, és akkor ilyen kis maszakos lesz a ház. Akkor mutatom a foltozást, megnézitek? Igen. Alig-alig fogjon. És akkor nem festegetjük, de látszik is. Nem festjük nagyon rá, hanem csak így egy picit így húzogatjuk ilyen finoman ezt a száraz kis koszokat jobbra-balra, és ettől ilyen kis rusztikus lesz. Az élét jobban meghúzhatjuk. Parancsoljuk! Köszönöm. Rottyozva. Ablakok nem kell csak ide. Házház ablak lehet három egymás alatt, és itt egy ajtó. Csináltam, hoztam ilyen mintákat, hogy úgy hogy lehet volt íves az ablaka, és jó hosszú, és vékony, és lehet
ez a bírek. Jó. Jó ajtó. Olyan az udvaron, hogy ez meg. Ez tudom minden rá van. Kicsit akkor mi van? És van kicsit Hildegújban, és végre. Jó. Csak így a lehetőségeket. Kék színeket. Hát akkor az Jakob, egész cím. kérek szépen sötét. Múltkor volt valami ennél sötét. De még rajta. Igen. Olyan pontoska. Mint a baba. Hozták a minták, hogy itt Ezt a költőt. ez egy ez az akkor egy picit egy Ott van. Nekem még így a két ilyen izémus. Azt mondom, hogy én sem tudtam nagyon kinézni. nem tudom, hogy kéket vissza-vissza. Ugye még így csak aztán elvesztem. Biztos, hogy van citromsárga, mert múlt héten is Keres a más keres. az oker. Itt van most én. Ja, jó. Ez kis van. Sok kis van. Térén darab. Ez nem, ez sötét. Az mi az antik navacsap? Ez a májvását, ez jó. Miért nem akar nekem segíteni? Ja, én nem is lesz ugyanolyan. Az egész nem Ez melyik? Azt ahova esik. Nem, ezért halunk bele, hogy nem oda esik. Nyilván kis öröntő a gipszet. Nem, ez így elomlik mondjuk itt a falon. De mert neki ez igazából ez a, mi nem illik hozzá az zöldhöz. És illik hozzá, csak olyan... Nem, senki se ér. Jobban belegondolom, akkor lesz. Vagy meg feljön volt. Ez jó, nekem nem tetszik. Hát teljesen jó.
Ez is a falon van festve. Mert nem leraktam, hanem így rúgva. Tegyél alá egy kis sámlét. Ide kettőt följöttem. Tudok festeni, de ezután sem fogom mondani. Szoktam értek belőle. Az elmúlt. Van az én Semmi gond. azt hittem, Ez egy villám volt. Hát ezért tőle, de nem viccelem. Az oldalság. úgy látszik az egészben is. Állja. Hát én most már áttérem. A élet.